Sziasztok, Joe vagyok. Hoztam Rozinak egy új váltót Rozival. Megláttam ezt Marketplace-en, és meg is vettem azonnal 18 000 jó magyar forintért egy S40-es váltó. És ha megnézitek, ez itt ilyen nagyon narancsárgás, pirosas az a tömítő rajta. Úgyhogy ha mázni van, akkor ez egy felújított darab. Ugye Roziéba az örök nagyon a nyeles tengelycsapágy. Majd kiderül, hogy ez a váltó mit tud. Ez még ugye egész jó meg is van pucolva, zsírtalanítva van. Nyilván ez a kinyomó csapágy, ez már nem használható. Megkaptam hozzá egy ajándékkuplungot, meg van rajta egy váltórudazat, pont az, ami a csinába szarrá van menve. Rossz szerelés miatt. Úgyhogy váltót fogunk cserélni Roziba. De először Mazdika megkapja a fékszervízt. Tartsatok ma is velem! Na csak egy kis szösszenet. Mazdikának a fékje. Hát azért volt olyan rohadt szar, mert ezek a csúszkái, ezek be vannak állva már a gumiburkolatokat én már levettem róla. Ennek mozognia kéne. Most ez nem mozog. Már beáztattam VT40-be, de ez úgy szar, ahogy van. Rendeltem gyorsan egy újat. Kíváncsi vagyok, hogy milyen minőségben, mikor érkezik meg. De ezt megpróbálom én ezeket a csúszkákat kirángatni. Ezért volt elmenve az a fék nagyon. Nem tudom, hogy mutattam-e, de ez volt az egyik fékbetét, ami kijött belőle. Hát ennek nem így kéne kinéznie. Illetve ez a másik, ennek a hátuljáról le is volt törve ez a fémdarab. Tehát ez nem lesz jó. Ez az oldal jó. Fő vannak szabályozva, új tárcsák fő vannak szabályozva. Ez így áll normálisan. És nincs hozzá rögzítő csavarom, de anélkül az még elmegy. És a másik oldalban műkbafódva a féknyereg az jó. Tehát a dugattyúk gyönyörű szépen mozognak, azok új féknyergek. Azokat cseréltem, de ezt a féknyeregnek a keretét, ez nem működik. Így ebben a formában. Úgyhogy rendeltem egy másikat, kíváncsi vagyok, hogy jó lesz-e hozzá. Elvileg jó. Legalábbis nagyon esküdöztek, hogy Mazda BT50-re meg Ford Rangerre való. De azért megpróbálom kivenni ezeket a csúszkákat belőle. Egy kim van. Célszerszám hozzá. Ez egy ilyen belső csapágy lehúzó készlet. Ezt most vettem nemrég. Ugye váltó szervizelést is meg akarom csinálni magamnak, úgyhogy ezt vettem egy pár szerszámot, legalábbis jó indok volt, hogy egy ilyet vehessek, és ez most baromi hasznosnak bizonyult, mert így most ezzel elég könnyen kijött ez a csavar, nem kellett nagyon megszakadnom vele. Vagy pontosabban nem csavar, hanem csúszka. Úgyhogy mindjárt megnézzük ezt a másikat is. Hát azért ez nem tudom, hogy mitől állt be ennyire. Na mindjárt nézem a másikat. Na, fölpucoltam ezeket. Hát jónak nem mondanám. De nagyon elkeseredett az ember, akkor ezt még akár használni is tudnám. Na most mi nem vagyunk azok.
egy ilyen csúszkakészlet, 3-4 ezer forint. Semmelyik helyautós boltban, és megpróbálok szerezni egy ilyet. Ezt is kipucoltam. Ez micsoda? Jót fújok bele. Igen, csak univerzális spray, tehát ez csak egy kis olaj, hogy ne kezdjen el addig rozsdálni a belseje, amíg, mert ezt is kizéltem, brótoztam a belsejét. Tehát van egy kis játéka, de ez még használható lenne, ha az ember tényleg elkeseredett, de mondtam, hogy nem vagyunk. Úgyhogy menjek a helyautós boltba és rendelek 2 ilyet. Aztán meglátjuk, hogy merre tovább. Ha megérkezik Lengyelországból az új ilyen, és jó is, akkor azt tesszük föl. Ha nem, akkor a 2 új csúszkával megy ez vissza a helyére. Na, ez a terv. Na, változzunk akkor egy kicsit. Ez most nem is kell, ez nem ezzel jött. Ez csak egy 212-es lentkerék, csak a csapágyat néztem ki belőle. Milyen csapágy, ami kell. Na, tehát ez jött nekem, így amit láttok, így itt. Kuplung tárcsa, rossz kinyomó csapágy, villa. Ez egy S40-es sebességváltó, váltóruddal, amit nem lehet kiszedni, de ki lehet, csak ők nem tudták kiszedni. Meg egy csomó ilyen kis tartó lótúrók, amik rajta maradtak, ez a motortartóbak, pontosan a váltótartóbak, hátsó váltótartóbak, sebességszenzor. Ezeket mind leműtjük róla, mert ezekből a sajátot teszem fel, ami a mostani váltó rajta van. Tehát most az a következő, hogy ezt a váltót én lepucolom. Ezzel kezdünk, mert itt látom, hogy ott már valami hülyéskedés van a rendszerben. Nem tudták nyilván leszedni, és ezért barmolták. Ez olyan, mintha ez nem gyári lenne. Ez a szilent. Na, tehát most ezt fogom lepucolni. Ezt elteszem oda, a jó cuccok között. Itt van még egy használható kuplungom. Azok ott Gina-nak a fékjei lesznek, versenyfékjei, tehát ez a kuplung ez marad itt használhatóba, mert abszolút használható. És ez a kuplung tárcsa is marad itt. Look egyébként, tehát nem is rossz márka, ez pedig ez szinte semmit nem futott, gyerekek. Annyira minimálisat ment, hogy hihetetlen. Ja, fölteszek valami állványra valami kamerát, és akkor mutatom, hogy ez szedem szét. Na, aminek örülök, hogy így érkezett a váltó, hogy itt ez a 2 féltengely csonk, ez így benne van hagyva. Így nem megy bele a gané. Itt egy valami luk, itt nyitva van, ez nem tudom őszintén, hogy micsoda, de majd megnézem a másikon, hogy mi, meg ez nekem gyanús itt, de majd azt a végén, de összeveszem ezeket, hogy hozzáférjek ahhoz, és ott látjátok, ott minthogyha egy facsavart valaki már belehajtott volna, és azzal próbálta meg kiszedni, és nem sikerült neki. Úgyhogy azzal el fogunk játszani mi is, mire azt honnan kiszedjük, de azért megoldjuk. Na, állvány. Na, úgy állunk, hogy akkor azokat le is szedtem, illetve gyorsan már a kezembe volt a gép, akkor ezeket a körbe, ezeket a kis tartóbizbaszokat is leszettem, ugye azért tisztul a helyzet. Nem tudom, hogy mutattam-e már az új kedvenc szerszámomat. Sikerült egy ilyen profi Parside-ot vennem, másik az már nagyon zöld Parside-om, az nagyon döglődik már így, hát már jó 6 éve nyúzom. Ez nagyon-nagyon menő ez a gép, tehát ez kurva menő. Nagyon-nagyon leszed mindent is, nagyon kellett nekem már egy ilyen. Na, a következő, most már így hozzáférünk ahhoz az okádékhoz ott, és megpróbáljuk azt onnan kiműteni, kicsapkodni. Meg ezt is le kell csavaroznunk.
azt nem is biztos, hogy ezt le kell csavaroznunk. Nem kell csavaroznunk, mert ez a csavar jön ki belőle. Jó, akkor ez itt maradhat fönt egyelőre. Bár le fogom szedni és le fogom festeni. Nem tudom, hogy mivel lett ez megmaradva, ez a váltó, hogy ilyen szép tiszta alumínium legyen, tehát az alumínium oxid azért látszik rajta, meg az összes csavarfej be van rozsdásodva. Ezeket földrótozom, és valami rozsdátalakítót szórok rá, meg valami szint, mielőtt fölkerülnek. Majd valamit válogatunk, hogy milyen legyen. És nem tudom, rozsdátalakítom, az van kint. És tehát csak annyiért, hogy ne legyen rozsdás a cucc. Na, következők. Mi a következő? Ő most egyelőre marad bent, ő nem zavar, nem akarom, hogy a váltó tetején egy nagy luk legyen. Ezzel lesz szenvedés. Ja, meg hogyha már itt vagyok, akkor gyorsan ezt a munkahenger maradékot még leműtöm innen. Az igazából tényleg csak egy pillanat. Igazából ehhez nem is kéne gép, de eléggé lájkolom ezt a cuccot. Hát, ezt én már nem fogom használni. Nem is biztos, hogy jó, nem is tetszik. Ja, na. És akkor most jön a szívás ezzel. Na, nézzük ezt a förmedvényt. Kiütő. Ez simán kijön. Tessék. Ennyi az egész. Na. És das ist ennyi. Lent van a váltórudazat. Na, hát ez könnyebben ment, mint gondoltam. Rozin püfölni kellett egy fél napot a történetet. De nem bánom, hogy ez ilyen, ez is új. Tehát megnézitek, mintha zsírúj lenne ez a... Ez egy felújított váltó lesz. Ennek nagyon-nagyon örülünk. Ezt mindjárt visszatok. Nézzétek csak. Ez gyönyörű, szép, puha tömítések. Kicsit ganés közben minimális használat volt ennek a váltónak, de megfordítom. De ez nagyon keveset futott felújítás óta. Most már csak abba bízok, hogy valaki rendesen felújította. De amúgy kész vagyunk vele, ezt a kettőt visszadugom, a két féltengelyt. Aztán elkezdem ezeket a rozsdás csaparokat levakargatni. Ez a menetrend. De lehet, hogy ezt már holnap, mert már igen, sötétedik megint. Na, bejöttem ide a garázsba, szerelni a rozit. Meg is van emelve. 4 bakom, mert már van garázsom. Át is neveztem a csatornát The Old Boy Racer garázsra. Na most ugye ez még most itt ideglenes helyen van, csak lehet dobva a betonra, de valahogy meg kell oldanom, hogy ne folyjon be a víz alá. Mert ugye ott lejön a víz, mert arra lejt, és pont oda esik, és erre lejt a beton kifele, befolyik, tehát ez azért még itt nem egy komfortos cucc. Na mindegy, most azért tudok dolgozni itt. Na,
Elkezdtem kibontani megint ezt a váltót. Leveszem most ezt a gyújtáselosztót, arra megnéztek. Alatta áll az olaj. Megnézed, ott jön az olaj belőle, meg lehet, hogy bent a szokásos tömítésnél is jön az olaj belőle. Na, ez mindesetre ez jön le és ez megy javításra. Pontosabban ez is jön le és megy javításra. Nem akarom, hogy a szép fújváltót összeolajozza. Na úgy állunk, hogy fölül minden lehúzva, a munkahenger, de félretéve, összes dugó kiúzva, a sebességszenzor eloldva, ami kellett róla, tartókeretek levéve, a önindító levéve, úgyhogy kezdem az alsó résznek a szerelését. Nincs kedvem befeküdni alá, amilyen víz van, de addig el tudok ma menni, hogy le lesznek véve a fékek, fiatengelyek, le lesznek oldva a kormányösszeget és a felső gömbfej. Úgyhogy ezt csinálom. Mutatom majd, ha meg lesz a történet. Jó olajos lett múltkor ez a váltó. Na, elnézem a gyors gyújtáselosztót. Eléggé szaros olajos. Azt mondja, mi ez? Féktisztítóm van. Egyébként, ahogy kinéz, az a szokásos, annál a Simmeringnél ereszti az olajat. Valamelyik onnan csorgatja az olajat, mindjárt fölbontom, és megnézem, hogy a belseje milyen, mert ott bent is van egy Simmering, amit szoktunk cserélni, mert az is el szokta engedni magát. Na, kicsit rozsdás az a tengely, azt megigazítom, de folyást nem látok rajta, tehát nem látszik rajta, hogy a Simmering eresztene és jönne, folyna, csöpögne ki belőle az olaj. Úgyhogy ezt én most elegánsan nem cserélem, ezt megtisztítom, meg a rotornak a belsejét megtisztítom, és akkor ezzel késznek van nyilvánítva, meg azt a Simmeringet cserélem. Ugye megnézem, hogy van egyáltalán odavaló. Lehet, hogy van, lehet, hogy nincs, mert van 3 vagy 4 fajtám itthon. És gyakorlatilag ennyi. Jól néz ki. Egyébként utángyártott gyújtótekercs van benne. AZ Meisterteile. És ami még meglepő, hogy még működik is. Na. Ledrót kefézem, és akkor haladok vele. Na, letakarítottam róla a rozsdát. Kapott egy kis multisprayt. Ez a Berneres VD40. Szeretem használni az ilyenekre. Azt mondja, hogy kipucoltam a gyújtáselosztó belsejét is, illetve megdrótoztam még ugye a gyertyapontokat.
még ezt gyorsan kifújom a belsejéből a rozsdát, és akkor mehet vissza a helyére minden, és akkor ezzel most a gyors javítással így meg vagyunk. És mindjárt nézem, hogy van-e hozzá ez annyira merev, hogy ez el is szakadt. Ez már semmire nem volt jó. Na, nézzük, hogy van-e hozzá cuccunk. Ez jónak tűnik rá, nyilván még kiderül, nem, akkor van egy kisebbem is. Mind a kettő gyújtáselosztó tengelytönítésnek van vásárolva. Úgyhogy majd gyakorlatban kiderül, ha nyomja az olajat, akkor beletesszük a másikat. Le van pattintva a váltó. Nézzétek csak meg ezt a kuplung szerkezetet. Szerintem itt probléma van. De nem tudom, hogy mi okozza ezt. Nyilván ott ami van, az a kinyomó csapágy. Ilyet nem láttam még. Én nem látok rendellenes kopást ezen a kinyomó csapágyon. Kurva érdekes. Na mindegy, dobunk bele egy új váltót. Leszerem a kuplungot is, és a lentkereket is, és hát nem biztos, hogy ez megy vissza bele. Nézzétek csak meg ezt. Olyan, mintha ez a szerkezet szar lenne. Valamiért beleérhet a váltóba, de nem látom, hogy hol. Itt. Ott. Ott. Megvan. Nézzed csak. Ott van a kopás rajta. Ezért nyikorgott. Megtaláltalak, geci. Ott beleért.
Hát baszki, hát még nem láttam. Beviszem ezt a kuplungot, van bent egy alig használt lukom, és megnézzük. És blueprint. Tehát eddig kurvára nem volt semmiben blueprint izékkel, cuccokhoz. Egyetlen biztos pont volt, amit meg lehetett venni és be lehetett építeni, és nem volt vele gond. Ez az első, bazd meg. Faszom. Na, mindjárt beviszem. Na, hát megtaláltam. Ott a szerkezeten, ahol beleért. Én azt gyanítom, hogy ott. Megnézitek. Szerintem ez a probléma. Ugye mutattam a váltón, hogy mi a helyzet. Valami nem volt jó. És egyébként méretében ugyanannyi, mint az eredeti, ami benne volt. Ha jól emlékszem, Daikin, igen. Ugyanakkora, mint ami benne volt. A méreteit tekintve. Állítsuk be. A luk, amit kaptam, ez kisebbnek tűnik. Nem biztos, hogy ez nekem jó lesz. Ez lehet, hogy ez luk, ez a 200-ashoz van. De mindjárt megmérem ezt. De ha egy mód van rá, akkor ezt teszem vissza. Megnézzük, hogy milyen lentkerékhez való ez a luk. No, mutatom nem sokára. Na, hát akkor lássuk a megfejtést. Kivettem a lentkerekeket is, vagy lentkereket is. Ez volt most benne. Ez nem az eredeti lentkereke, hanem ez az eredeti lentkereke. Ez ugyanakkorák, mutatom. Ez a 212-es lentkerék, ami benne volt az autóban. Eddig minden okés. Rendeltem hozzá egy 212-es kuplungot. Hol van egy... Anyád. Na. Nem tudom rögzíteni ezt a szart. Na, tehát rendeltem hozzá egy anyát picsájam. Na, mutatom a megfejtést. Ez a lentkerék volt most bent az autóban. Ez az eredeti lentkereke. Ezek ugyanakkorák, tehát ez a 212-es lentkerék, ez a 212-es kuplung tárcsához való lentkerék. Mi a faszomért így van, ez videózik, ez másfélszeresen. No. Mutatom a megfejtést akkor. Kivettem a lentkereket is, ez volt most bent, ez nem az eredetie, hanem ez az eredetie. 212-es tárcsa, az 212-es kuplung szerkezethez való, az a 212 mm, ez a kuplung tárcsának a méretét jelöli. Ugyanakkora, tehát ez egyforma, ami bent volt, megegyezik mindenben, fölmegy simán, a szerkezetek is fölmennek rá. Ezt a csapályt, ezt kicserélem, ez nem tetszik, de amúgy nincs semmi baj ezzel a lentkerékkel, ez gépműhelyben le lett húzva egyenesre, föl lett szabályozva, teljesen jól használható. Ez volt most bent ezzel, és ugye ezzel mutattam az előbb a problémákat, ahol beleért a váltóba a kuplung szerkezet. Na, ez egy 212-es tárcsa, viszont ami eredetileg benne volt, Daikin, az 212-es szerkezet, mert fölmegy a 212-es lentkerékre, viszont csak 200-as a tárcsa benne. Nézzétek csak, ez az eredeti, ami benne volt, 200-as tárcsa. Nem tudom, hogy miért, nem tudom, hogy, de nagyon gyanítom, hogy ez lesz a probléma. Ez az a luk, amit kaptam a váltóhoz, ez 200-ashoz való. És ezen ugye 200-as tárcsa van, de maga a kuplung szerkezet is kisebb. Ide teszem látszik a méretkülönbség, látszik? Remélem látszik a méretkülönbség. A 200-as és a 212-es között, megpróbálom beállítani. Tehát bőven látszik a méretkülönbség, tehát 200-as szerkezetet kaptam 200-as tárcsával. A 200-as szerkezet, ez nem megy fel a 212-es lentkerékre.
Tehát ezt nem tudod rátenni, rácsavarozni, sehogy. Hogy ott vannak a stiftek, beigazítasz egy stiftet, a többi stift már nem fog stimmelni. Tehát látszik is, hogy kicsi a szerkezet. Tehát ez a Lucati 200-as Kuplung, kaptam hozzá a 200-as tárcsát, ez alig használt, ezek új cuccok. És valószínűleg ezért ért be, nem tudom, hogy miért, nem tudom, hogy hogyan, nem tudom, hogy mi módon, de a 212-es tárcsával, 212-es szerkezettel beleért ugye a kuplung a váltóba. Míg ez a Daikin a 212-es szerkezet 200-as tárcsával nem ért bele. Tehát most a következő fog történni. Megkapja ezt a Luk 200-as tárcsát, és szerelem össze, és megy fel a helyére, és meglátjuk, hogy működik-e. A régi szerkezet sincs rossz állapotban. A tárcsa az már nem az igazi, tehát azon már lehetne cserélni, de még ez is jó, tehát még ezt is vissza tudnám tenni, ha akarnám, de ez a tárcsa sokkal jobb állapotban van. Azért teszem fel ezt. A nyári lentkereket meg azért nem akarom használni, fő kéne szabályoztatnom, és ezt most hétvégén össze akarom rakni ezt az autót, hogy tudjam használni, mert a gázolaj drága Mazdikában most, viszont a benzin az olcsóbb, és még kevesebbet is eszik, úgyhogy inkább azzal rohangálnék. Mert már ára Rozi egy ideje. Na, mutatom, hogyha összeraktam. Tehát ugye ebben most még kicserélem a izét, a csapágyat, ez kap egy Made in Japan kolyót, mert az jó. Mondom, jó. Tehát kap egy rendes csapágyat benne. Az ott a lényeg, Made in Japan. Mutatom, hogy összeraktam. De egyébként ezt most én basztam el. Tehát jó, tudtam, hogy 212-es lentkerék kell bele. Azt tiszta sor. Rendeltem egy 212-es kuplungot, de azt nem mértem meg, hogy ami kijött belőle tárcsa, az csak 200-as. Na most akkor mi van? Érdekes dolgok ezek a váltóval, Honda váltókkal. Na azt ne felejtsétek, hogy ilyet raktok össze, akkor mindig piros vonát rögzítő. Fixgewinde, az meg 120 Newtonra kell lehúzni, ott a nyomatékkulcs és mátolom. Na, úgy állunk, hogy fent van a lentkerék kuplung. Mindjárt átnézem a két váltót, hogy átkerüljenek rá az összes cuccok, amik kellenek, például azt hiszem, az a hátramenetérzékelő, az nincs rajta ezen. Innen a kis sapkát már áttettem oda, onnan hiányzik egy csavar, az benne van a csomagtartóba. Aha, ott van, szart se láttok belőle, ott van. Az, majd le kell róla bányáztom az anyát, mert az így jött ki a sebváltó, vagy ez a motortartóbaké. Ezt ellenőriztem, hogy a sebesség jeladó az megegyezik, és innen hiányzik még ez a kis tartóvízbasz, amit át kell tenni. Ezt mindjárt megnézem, hogy nincsen benne a kupacban, ami érkezett a váltóhoz. Nincs, akkor gyorsan lekapom, és akkor átteszem arra. Igazából ezt kell áttenni, meg azt kell áttenni. És ennyi. A kinyomó csapágyat visszatettem, a villát visszatettem, más nincs. Ami kell, még ide kell még ezt. Ezt mindjárt leszedjük ezt a gumiharangot, és ezt átteszem oda. Ó, meg ezt, hát persze. Azt is könnyebb ott szerelni, azt átkerül oda. Na, mutatom ma. Na, leszettem, hogy mi kell a izéről. A régi váltóról kell az, a hátramenet szenzor, meg a kis gumiharang. A többi az már megvan, rajta van. Yep. Na hát akkor röffentsük be. Nem jó. Ott már nyikkan bassza meg. Halljátok?
Alapjáraton nem. Tegyünk egy 4-es neki. Most nem csinálja. Az előbb hallottam a nyikorgást, ne szórakozzál már. 5-ös. Na most. Na most hallottátok rendesen. Nem jó. Le kell vennem megint ezt a kúraváltót, és föltenni a Daikin kuplungot, amivel kuplung szerkezetet, amivel érkezett. Bassznál meg az édesanyját. Nem jó. Tehát valami dimenziója nem jó ennek a blueprintnek. Faszomba. Azt nézzétek meg, ezt eresztettem le még a maradékot a váltóból. Ugye, mielőtt beletettem, hoppá. Ez kell. A tucot ilyen szmöty jött ki belőle, tehát az új váltóból. Ugye ez nyitva volt egy darabig. Első körben a Hondának a lélegdrága váltóját, hanem a legolcsóbbat tesszük bele, vagy teszem bele. Ezzel fogom átjáratni, ez van most benne. Ezzel töltöttem föl, és ezt le is fogom ereszteni, kipucolom a tálat, aztán abban megy bele, és azt vissza is fogom tölteni majd bele. Aztán azzal megyek egy jó 1000 kilométert, aztán akkor kapja meg a Hondának a drága olaját, hogyha már biztosan jó minden. De esetleg most szedem le megint ezt a váltót, most már nem is tudom, harmadszor szedem le a váltót erről az autóról. Aztán felteszem azt a Daikin szerkezetet, amivel jött. Ha még azzal is nyikorog, akkor megveszek 3 kanna benzint és fölgyújtom a gecibe. Na, csöpök ki belőle az olaj. Most úgy honnan mutatom. Aztán mára be is fejezem, mert valami elképesztően ocsmányidő van. Tehát amilyen szép tavasz volt múlt héten, egy hete, annyira ocsmány egy fos lett, és ez a garázs az most ideiglenes helyen van, és befolyik alá a víz. Én kurvára nem örülök, de azért tudok dolgozni, tehát leterítem ezt a 2 bizbaszt, és akkor már meg is vagyok. Tehát valamennyire azért tudtam dolgozni, ne legyek tök fizes, de azért már elég volt. 9 fok van, fúj a szél, esik az eső. Elég volt. Na, harmadszor is lent van a váltó. Mindjárt rakom vissza. Itt ez a Daikin kuplung, amit levettem róla, ezt teszem vissza. És meglátjuk, hogy milyen lesz. Kicsit letakarítom, aztán megy be. Nincsen sérülés ezen a cuccon. Szép sima, annyi, hogy szokásos kis kuplung égetésnek a nyomai azért látszanak, de ez bőven használható darab, mint amikor kivettem, még akkor is mondtam. Na, pakolom vissza, és kíváncsi vagyok, hogy mi lesz az a váltó. Nem, harmadszor húzom le erről az autóról a váltót. Tehát ez így kezd probléma lenni. Na, visszatettem mindent, lehúztam mindent. Jól nem tettem vissza, még teljesen mindent, a motortartóba, az a váltótartóba még hiányzik, de az most nem is lényeges számunkra, hanem az, hogy visszakötöttem az aksit is. És indítunk egyet, azt megnézzük, hogy mi lesz, mi történik. So far so good. Egyelőre nincs hangja.
És nem nyikorok, basszátok meg! Jó lesz. Harmadszorra. Na, nem sikerült befejezni ezt az autót. Kibaszott tengelycsonkanya, amit küldtek Szlovákiából, onnan rendeltem alkatrészt. Nem jó, tehát nem tudom befejezni, onnan hiányzik meg a túloldalos a tengelycsonkanya. Kibaszott Unix, kibaszott Bárdi, még rendelni se tudnak másnapra sem, hanem valami gyárit akartak eladni 5300-ért, azon, amit 10 napon belül tudnak szállítani, hát a lónak a faszát, azt. Úgyhogy nem tudom, is autósból megadtam az ABS cikkszámot, ami kellett másnapra, a holnapra itt lesz, és akkor betonfejezni, nem tudom vinni egy kör az autót, és úgy akarom befejezni az autót, hogy halljátok, hogy nem nyiszog, nem csipog, nem nyöszörög, nem kattog, nem zajos a váltó, mert jól néz ki a történetet, jól néz ki az új váltó, úgyhogy most beindítom még egyszer, és holnap befejezem. Jó van. Na, holnap megyünk fel egy próba. Na, megyünk az autóval. Ugye még a landaszonda hibakód az megvan, meg ez a rettenetes térigumi van fönt az autón, de amúgy tök jó, amit még igazítanom kell rajta. Jobb oldalt a féknek a porvédő lemeze, ez egy kicsit beleér a fékbe, bizonyos fékezésnél, bizonyos szögekben, amikor nagyon nyomom neki, ott egy kicsit azt hajtogatjuk, hoppá. Illetve, amint még hallok, az, hogy ugye a váltónál van egy váltóján egy ilyen fém takarólemez, na most ti is halljátok. Ilyen fekete fém takarólemez, mindjárt megmutatom, visszamegyünk a garázsba. Az berezonál, mert onnan egy csavar hiányzik, egy csavart nem tettem vissza, azt mindjárt visszateszem, de pontosabban beteszek egy csavart oda, és az autó teljesen jó, abszolút teljesen jó. Most egy nagyobbat fordulok vele, aztán még egy nagyobbat fordulok vele, csak össze most vissza a garázsba. Látjátok, ott ér bele a porvédőlemez. Itt a tárcsába, azt hallottam, azt nyomegazítom, és akkor egy hiba megvan. Na most látjátok, tehát ott az adott ki még egy zajt, illetve ami még szerintem zajos volt, nem tudom, hogy látjátok-e, az a hővédőlemez, és ha jól emlékszem, onnan belülről hiányzik egy csavar, de mindjárt átgurulok a túloldalra és megnézem onnan is. Igen, innen hiányzik a csavar. Most mindjárt oda tesszük, és szerintem az utolsó ilyen fölösleges hangkiadás is megszűnik. Amúgy jól néz ki, nem folyik az olaj. Az új váltó az tényleg egy felújított darab volt. Hál' Istennek a szimmeringek jók rajta, legalábbis egyelőre nincs sehol egy csepp olaj se. Ez nagyon ígéretes. Ezt majd egy hét múlva is így marad használat után, akkor kurvára meg leszek elégedve. Ha
nem, akkor cserélünk szíveringeket. Ennyire egyszerű az egész. Na, hozok oda egy csavart, és fölteszem a kereket, és megyünk még egy kört. Na, még mindig nem jó ám. Nem is mentem el a körre vele, csak beültem. Hallgassátok csak. Rudazat beleér, ott van a kipufogónak egy hővédőlemeze abba, úgyhogy még egyszer megemelem, és igazítanom kell azon a hővédőlemezen, és utána megyünk próbakörre megint. Na. Most tökéletes. Kivettem belőle azt a hővédőlemezt, most 2 10-es csavar tartotta. Rossz szögbe áll a landaszonda befogószarom, azt én hegesztettem ugye a kipufogóra annom, mert egybe volt hegeszve a sportkatalizátor, meg a leömlő, tehát ez egy darabba volt, és akkor levágtam, és akkor gyorsan kell csinálnom egy landaszonda befogót, és nem sikerült eltalálnom a szöget, és emiatt az a hővédőlemez amúgy is össze-vissza volt tekergetve, de át kell szerkesztenem majd, azt úgyis le kell vennem a landaszondát, tehát akkor kiveszem majd a kipufogó középrészt, és kap egy új foglalatot, és akkor azzal megoldódik a probléma majd, hogy áthegeztem majd a szögét. Most egyelőre kitettem a lemezt. Oda. Ezt a hővédő lemezt. Na, úgyhogy megyünk még egy tesztkört. Na, egész jó. Sőt, tökéletesnek mondanám. A rohadt hangos ocsmány téli gumikon kívül más fölösleges zaj már nem jön ki belőle. Szépen csinálja a dolgát a váltó. Oké, ez jó így. Ez nagyon jó. Nagyon-nagyon megérdemelne ez az autó egy szett új gumit, lehet, hogy meg is kapja. Oké, fék se ér bele, semmi se ér bele, ez így nagyon jó. Nagyon-nagyon jó. Sebességváltó, egy vissza. Oké. Gyönyörű szépen csinálja a dolgát. Ja, az így rendben lesz. Természetesen a német autópályán próbáljuk, hol máshol. Egy szett új gumi. Ennyi hiányzik neki, egy szett új gumi. Perfect. Na jó, mindjárt vissza, megcsinálom a tesztkörömet, és akkor a garázsba találkozunk. Na srácok, már vissza van pakolva Rozi a garázsba, szóval már annyi volt. Ugye lekaptam róla még azt a hővédőlemezt, és ugye nem csörög, nem zörög, a váltó jó, nagyon szép simán megy, nagyon szép simán vált, nem csörög, nem zörög, nem ér bele sehova. Ez most így nagyon szépen helyre lett pakolva, kapott egy új hátsó főtengely szimeringet is, szóval jól néz ki az autó. Gyorsan le is mostam róla a port, elgurultam az autómosóba. Hát igen, a fényezés az még mindig nem szép, de az nem is lesz szép. Na, a lényeg az, hogy ha eladó az autó, ha valakinek kell, szüksége lenne rá, akkor keressen bátran. Nem akarok érte hatalmas összegeket, attól függ, hogy melyik felnivel kéred. 800 000 forint és 1 millió forint között ez elvihető. A 800 000 forintért a BBS felnén ezeken a rossz gumikon, 1 millió forintért rajta hagyom a VTI felniket. Szintén ugyanezekkel a gumikkal, tehát így számoljatok. Alkoholz természetesen belefér,
tehát mindig lehet alkudozni. Nagyjából ennyit akartam mondani még ehhez kapcsolatban. Sajnos úgy alakult, hogy el kell adnom az autót, tehát neki mennie kell most. Túlköltekeztem kell a lóvé. Szóval tartsatok majd is velem, nyomjatok egy kommentet, lájkot, illetve ha akartok, akkor tudjátok támogatni a csatornát is, csatornatagsággal, és hát tartsatok majd is velem, Joe voltam, és ez itt a The Old Boy Racer garázs, mert már garázsom is van, ott van benne a garázsban az autó, életemben először van garázsom. Ja, szóval tartsatok majd is velem, sziasztok!